Sziasztok! Folytatom ezt a film ajánlós részt, és az az igazság, hogy pont ma ment ki az előző rész, és hát sokan írtátok, hogy nagyon elspoilerezem ezeket a dolgokat, és elmondok mindent a filmről, és így már nem akarja senki megnézni, amiben valóban igazatok van, szóval most megpróbálom lényeget összefoglalni és tömöríteni. A következő film, amit néztem, az nem más, mint a Netflixen található, és az a címe Tűnj el. A filmről olvasom a kis részletet. 2017-es a film, 16 pluszos, 1 óra 44 perces és magyar szinkronos, erőszak, nyelvezet, öngyilkosság. A műfaja horror. 5. legnépszerűbb film ma, amikor én ezt most olvasom, és olvasom, hogy miről szól. A Fekete Krisz nyugtalan, mert találkoznia kell fehér barátnője szüleivel azok vidéki birtokán. A házaspár kedvesnek tűnik, a fiú számára valamiért mégis ijesztőek. Szeretem az ilyen párkapcsolati filmeket, és nagyon-nagyon tetszett ez a film, mert ilyen jellegűt, amiben ez a téma volt, amit most nem fogok elmondani, nem nagyon láttam mostanában. Ha ismerős nektek a Rosemary gyermeke, akkor, és szerettétek, egy ilyen bajós, ilyen letargikus film, ami után így, amikor végig azt érzed a film nézéség közben, hogy ne, menekülj meg, na hát ez is olyan film volt. Miért ez a címe, és miről szól, azt meg tudjátok nézni. Félelmetes, lebilincselő, nagyon-nagyon tetszett. Én nagyjából annyi, hogy én már az első 10 percben levágtam, hogy itt miről lesz szó. Hát nézzétek meg, nagyon-nagyon tudom ajánlani, úgyhogy remélem most nem mondtam túl sok mindent. Na, úgyhogy ennyi. Hát most lehet, hogy túl keveset mondtam, és így meg nem lesz kedvetek megnézni, de én nagyon ajánlom, mert nagyon-nagyon jó film volt, és egy percre nem éreztem azt, hogy másfele kalandozok el, mert végig csak a filmen forgott az agyam, és néztem, szóval abszolút nem volt unalmas, és nagyon-nagyon tetszett. Hát sziasztok mindenkinek itt a film ajánlós folytatásában. Tegnap vasárnap volt, elég rossz idő volt, egyébként szépségkirálynő választás és foci meccs is volt, ahol nyertünk. Úgyhogy én pedig délután, mielőtt ezekbe belevetettem magam, néztem egy nagyon jó kis filmet, bár annyira nem volt jó egyébként. Törekszem arra, hogy nem mondjam el róla a lényeget, úgyhogy már mind csak a lényeget mondjam el, és ne rézsázzak félre. Nagyon jó. Jól indul ez a jelenet, de nem fogom újra venni. Ez pedig nem más, mint a Netflixen található a Manderly ház asszonya című film, ami 2 óra hosszás és 13 pluszos, a műfaját tekintve dráma és thriller. Ez egy kosztümös film, tehát ilyen korhű ruhákban játszódik az 1800-as években. Olvasom, hogy miről szól. Az újdonsült feleség beköltözik férje impozáns villájába, ahol együtt kell élnie egy sötét lelkű házvezetőnővel és férje előző feleségének kísértő emlékével. Abszolút nem az én műfajom ez a film, de a bemutatója alapján, amit volt a Netflixen, illetve a kis leírás alapján nagyon megtetszett, ráadásul szerintem a színész nagyon sármos, és a nő pedig gyönyörű, úgyhogy szeretem, mikor ilyen szép emberek játszanak egy sorozatban, valahogy sokkal jobban, vagy filmbe leköti a figyelmemet. Kristin Scott Thomas is játszik benne, ő volt a gonosz házvezetőnő, hogyha jól tudom, hátborzongató, pszichológiai és lebilincselő. Itt a hasonló tartalmaknál a csodát adja fel, szóval az utolsó szerelmes levelet, Lady Chatterley szeretőjét, és hát így bukkantam én erre. Szóval, ha ezek a filmek tetszettek neked, akkor valószínű, hogy ez is fog. Ami fontos még, hogy szinkronos, tehát nem kell olvasni. És jegyzeteltem magamnak egy pár gondolatot, mielőtt belemegyünk a sztoriba. Aki én úgy láttam, hogy játszott benne, az Lídia néni volt a Szolgálólány sorozatból, és én imádom Lídia nénit. Nekem ő egy pozitív színésznő, akármilyen szerepben láttam eddig, szerintem baromi jól alakít, úgyhogy ő alakította benne itt a főszereplő lánynak a főnökasszonyát, és ami egyből szemet szúrt nekem, hogy ez a film nagyon hasonlít a Jane Eyre, mind a története, mind ez a korhű ruha, mind ez a kastélyos dolog, úgyhogy ahhoz tudnám hasonlítani, és tényleg nagyon hasonló. Na, itt a történet tulajdonképpen egy nagyon-nagyon szép helyszínen játszódik, ahol ez a fiatal lány, ő egy ilyen társalgó lánya foglalkozása, neki az a feladata, hogy beszélgessen emberekkel. Itt
össze-vissza a világban, és így kezd beszélgetésbe egy férfival, akinek kiderül, hogy egy nagyon jó módú férfi, volt egy felesége, aki meghalt, és hát választás elé állítja ezt a lányt, hogy költözön oda hozzá, és legyen a felesége. Az a gyönyörű, szép kezdés, az valahogy egy kicsit így eltompul a filmnek a közepére, szóval nem mind arany, ami fénylik, szokták mondani, és valami gebasz van abban a házban. Elkezd kutakodni, hogy mégis hogy halhatott meg az előző felesége, és miért, de közben amúgy iszonyat szerelmes ebbe a férfiba. Vannak kételyek, hogy most a férfi szereti-e, vagy sem, illetve nagyon sok ellenséget szerez ebben a Manderley kastélyban, mert hogy egy kastélyban lakik, tehát neki ezt fel is kell dolgozni, hogy úgymond a kis szegény sorsulányból egy gazdag urinő lesz. Erről szól a történet, ki fog derülni ebben a sorozatban, ami nem sorozat, hanem film, hogy igazából mi történt a fickó volt feleségével, hogy halt meg, illetve mi lesz a kapcsolatuk sorsa. Tetszett, de hogyha egy hét múlva már megkérdeznétek, hogy miről szólt, nem biztos, hogy emlékeznék rá. Olyan mély nyomot nem hagyott bennem, és mondom, nagyon nagy a hasonlóság a Jane Eyrehez, ugye ott is arról van szó, hogy Jane Eyre összejön egy idősebb férfival, akinek a feleségével történt valami. Ott ugye abban a filmben ki is derül, hogy a mai napig él a felesége, csak beteg, ha jól emlékszem, mert még 18 évesen láttam utoljára Jane Eyre-t, és itt is van valami titok a boltasszony körül, úgyhogy ha ezek után tetszett nektek, akkor nézzétek meg. Hát sziasztok mindenkinek itt ebben a filmajánlós részben. Nem tudom, hogy utoljára mikor vettem föl ide részt, de az azt jelenti, hogy azóta nem néztem filmet meg sorozatot, mert mostanában inkább youtubereket szoktam nézni a YouTube-on, ha van egy kis időm. Viszont valamelyik nap felnéztem a Netflixre, és azt láttam, hogy elég sok újdonság van, ami azt illeti. Így hát bele is csaptam egy sorozat megnézésébe, és amikor ezt a jelenetet felveszem, még a felénél tartok, de úgy gondoltam, hogy már azért van egy-két dolog, amit el szeretnék róla mondani így frissiben, mert hát utána elfelejtődik. Ez pedig nem más, mint a Netflixen található Kétségbeesett hazugságok, 2024-es, 17 része van, 16 pluszos, nyelvezett szexuális erőszak. Amikor én most nézem, akkor ez a 9. legnépszerűbb tévéműsor ma. Műfaja televíziós dráma, brazil, gondoltam, hogy Dél-Amerika valahol, komor, érzelmes, az a lényeg, hogy egy ilyen nagyon-nagyon jó kis sorozat. Nem nagyon szoktam nézni brazil sorozatokat, szerintem a Homok titkai és ezek után így nem nagyon néztem, de nagyon-nagyon tetszik, mert nagyon érdekes sztorit boncolgat. Szóval a sztori a következő, hogy van egy nő, aki amúgy 35 éves, de szerintem sokkal többnek néz ki. Régóta babát akar a férjével, és mindent megtesz azért, hogy ez így legyen. Még nem egyik nap, hát ikrei lesznek. És hát itt kiderül ebben a sorozatban, hogy bizony-bizony egy olyan különleges csoda történt meg vele, hogy két apától van a két iker. Van ennek valami szakmai neve, nem vagyok benne biztos, hogy hívják, és ezt követhetjük nyomon. Szóval a történet ott kezdődik, hogy szül, és akkor kiderül, hogy ikrek, és visszamegy 8 hónapot, 2 részt, ahol kiderül, hogy igazából hogy lehet az, hogy 2 gyereke lett, ikrek lettek, miért nem ugyanaz az apa. Szóval igen, erről szól ez a sorozat, hogy miért is történt ez, hogy áll ehhez a férj, hogy áll ehhez a nő, mi lesz a gyerekek sorsa, és ugye én már a 7. résznél járok, tehát már eltelt 10 év, és igen, vannak titkok, de ahhoz képest, hogy ez a címe, sok titok nincs, ez a nagy titok van. Nagyon tetszik, nem olyan, mint egy török sorozat, tehát nem az, hogy így véget ér egy rész is, annyira nyitott kapukat hagynak meg izgalmat, hogy várod a következőt, csak egyszerűen magával szippant ez a történet, mint nőt engem ez nagyon érdekel, illetve hát igen. Úgyhogy majd még be fogok jelentkezni, ha vége a sorozatnak. Annyi, hogy az első rész az talán 1 órás volt, vagy még több is. Szóval ezek nem ilyen mini részek, hanem 45 perces részek. Nagyjából egy hete nézem, és 7 résznél tartok, és mivel, hogy szinkronos általában, akkor szoktam nézni, mikor Vivike elalszik, de nem mindig van már kedvem. Például most a 7. részt azt 3 nap alatt sikerült megnéznem, ugye most már nyári szület van, úgyhogy ennyi, jövök majd még egy kis update-tel. Sziasztok mindenkinek, itt vagyok egy kis frissítéssel, ugyanis a Kétségbeesett hazugságok című sorozatot
egy jó pár nappal ezelőtt végignéztem, és nagyon tudom ajánlani mindenkinek. Ami nekem lejött ebből a sorozatból az, hogy volt egy kiindulási pontunk, egy komplikált terhesség, és a végén egy 17 évvel későbbi, 18 évvel későbbi állapot, és nekem ebből a 17 részből az jött le, hogy egy igazi szerelemből hogyan lesz egy olyan kapcsolat, ahol mind a két fél megutálja egymást, illetve ha visszanézünk, akkor láthatjuk, hogy igazából nem volt igazi szerelem, csak annak gondoljuk, sokszor egy fátyol van a szemünk mögött, és nem tudjuk átlátni, hogy kinek milyen érzelmei vannak. Nagyon tetszett a főszereplőhölgy, és nagyon-nagyon érdekes volt a sztori, szóval nagyon-nagyon tetszett. Mindenkiről kaptunk információt, hogy kivel mi történt a sorozat végén. Nem az a klasszikus sorozat, amit én szeretek, tehát nem egy ilyen szerelmes sorozat, hanem ez egy ilyen dráma, és nagyon-nagyon sok érzelem van benne, és nagyon tetszett, és nem volt unalmas, és megmondom őszintén, hogy pozitívan csalódtam ezekben a brazil sorozatokban, úgyhogy lehet, hogy majd fogok megint nézni, de mivel ez egy nagyon-nagyon nagy, hatalmas falat volt, és azért 17 részt nem egy-két nap alatt néz meg az ember, most egy darabig nem fogok nézni sorozatot, meg semmit, viszont tényleg ezt nagyon ajánlom nektek, mert nagyon-nagyon izgalmas, és bár a címében az van, hogy kétségbeesett hazugságok, olyan sok sztori nincs benne, egy fő vonulata van. Viszont akkor most frissibe megnéztem egy filmet 2 nap alatt, és arról akarok még egy kicsit beszélni nektek. Ez a film pedig nem más, mint az Ilyen még nem volt, ami jelenleg a Netflixen a top 10-ben van benne, és ez a 3. legnépszerűbb film ma, és akkor puskázni fogok egy kicsit. Én gondoltam, hogy régi ez a film. 2006-os, szóval ha már láttátok, akkor nem mondok nektek újdonságot ezzel. Vonzalom támad a zárkózott Kenya, és a kertjének gondozására fogadott Brian között. Ám amikor a nő találkozik a számára ideális férfival, kiesik majd a választása. Szereposztás: Sana Latton, Simon Baker. Na most az van, hogy én néztem ezt a filmet, és az első 10 percben le kellett állítanom, mondom, úristen, ki ez a jóképű, sármos férfi, aki egyébként nem az esetem, mert nem vagyok oda a szőke fiúkért, de hogy wow. És akkor láttam, hogy igazából 55 éves, mondom, hogy lehet hát olyan fiatal, hát mert 18 évvel ezelőtti a film, szóval itt még igazából csak olyan 37 éves volt, tehát korombeli, és ő egy ausztrál színész, és megnéztem, mikbe játszik, szóval nekem ez a férfi így totálisan kimaradt eddig az életemből. Nekem ez a film a férfin kívül nem tetszett igazából, mert egy kicsit olyan uncsi volt, kicsit olyan lagymatag. Ez egy romantikus vígjáték, és romantikus a műfaja, egy ilyen klasszikus szerepet hoz. Itt igazából arról van szó, hogy egy afroamerikai hölgy, tehát egy barna bőrű hölgy, egy fehér férfival létesít kapcsolatot, és ugye, hogy milyen akadályba ütközik a kapcsolatuk, vajon kiállják-e a sarat, és felveszik a harcot azokkal, akik azt mondják, hogy ők nem illenek össze, vagy pedig mindenki megtalálja a neki való társat, amit nekik szánt mondjuk a családjuk. Úgyhogy számomra ez egy olyan dolog, ami ugye itt Magyarországon furcsa, mert általában nem szokott ilyen probléma lenni, de Amerikában ez igen. Úgyhogy na, tetszett, de nem fogom újra nézni. Szeretnék egy másik dolgot megemlíteni itt, igaz, hogy nem film, nem sorozat, hanem könyv. Nem tudom, hogy feltűnt-e nektek, mikor Budapesten voltam, hogy totálisan kikapcsolt az agyam a vonaton, és nem kütyüztem meg semmi, mert én elterveztem, hogy én csak bámulok ki magamból, de aztán utolsó pillanatban eszembe jutott, hogy Hékás, van egy barátnőm, aki kölcsönadott nekem egy könyvet, és mondta, hogy na, ezt olvasd el, Szilvi. És hát kapva az alkalmon, beraktam a táskába, mondom, mi bajom lehet. Ez pedig nem más, mint Borsa Brown, a Férj Prostia című könyv. Nőnek maradni minden áron. Na most ez elég vastag könyv, ami azt illeti, és elég picivel is van írva, 420 pár oldalas. Én odafele a vonaton 100 oldalt kiolvastam, visszafelé pedig 50-et, szóval még a könyvnek kb. Az 1/3-ánál járok, és tudom, hogy a címe az olyan
hú, na hát ez olyan könyv, de hogy ez nem olyan könyv. Tehát én még nem tudok arról nyilatkozni, hogy itt bármi olyan dolog történt volna, ami így felkapná az ember a fejét, mert hogy még nem indult be az történet, és pont emiatt elhúzódik nagyon. Tehát 150 oldalnál már azt gondoltam, hogy valami történni fog, de igazából még nem történt meg az, amit igazából szeretnék olvasni. Itt járok a 11. fejezetnél, és igazából a témája ennek a könyvnek az, hogy egy ellaposodott házasságról van szó, egy tipikus eset, amikor anyuka otthon van a gyerekekkel, a kisebb gyerekekkel, apuka dolgozik, apuka ki tud teljesedni, anyukának csak a robot marad meg a háztartás, és elfelejt nőnek lenni. Mindig csak az anya szerep van, leharcolt haj, kinézet, semmi idő nincs, és kitalál egy ötletet arra, hogy hogyan csábítsa vissza a férjét, egy nem mindennapi ötlet, méghozzá az, hogy egy másik nőnek adja ki magát, és elkezd vele csetelni, és hát a férfi bekapja a horgot, és találkoznak, akkor meg fog lepődni, hogy hát ez bizony az ő édes kis felesége, de úgy feltuningolva a csaj, mint kb. Mikor megismerkedtek, és megmondom őszintén, hogy maga a történet lehet, hogy jó lenne, de nekem nagyon gyerekes. Szóval olyan, a megfogalmazás olyan nagyon egyszerű, kb. Mint hogyha én írtam volna egy könyvet, úgyhogy igazából semmi érzék nincs ebbe a könyvbe, amiből úgymond, mondjuk, hogy mindig mondjátok, hogy vannak könyvek, amiből ha olvas az ember, fejlődik a szókincse. Na hát ez az a könyv nem az, kb. Mint hogyha egy általános iskola 8. osztályos diákja írt volna egy könyvet, viszont érdekel a sztori, hogy mi lesz ebből, és hogy beindul. Úgyhogy ebből a szempontból a sztori miatt érdekel, a megfogalmazás, meg ahogy levezeti ezt az egész könyvet az író, nekem abszolút nem jön be, unalmas, úgyhogy jövök majd vissza egy kis update-tel, hiszen itt a nyári szünet, talán még majd előveszem, de hogy nem éreztem azt, hogy én most ezt olvasni akarom, úgyhogy jelentkezem majd egy kis update-tel. Folytatni fogom a könyvemet, amit mutattam nektek jó pár hete a videó elején, még Budapesten olvastam utoljára, és azóta nem vettem elő. Vár még rám nagyjából 300 oldal, úgyhogy majd vissza fogok jelentkezni, ha elolvastam a könyvet. Sziasztok mindenkinek! Itt a film ajánlós utolsó képkockáit láthatjátok. Ma augusztus 22 van, ami azt jelenti, hogy kiolvastam a könyvet, amiről egy pár héttel ezelőtt beszélgettem, illetve megemlítettem. Volt még belőle kb. 300 oldal, és ezt így 2 hét alatt kiolvastam, mikor volt egy kis időm, beállítottam az időzítőt a telefonomon, na ma 20 perc, na még 30 másnap, és így ahogy. Nagyon-nagyon nyögvenyelősen ment a vége. A könyv igazából a feléig be se indult. Onnastól kezdve beindult, de nekem nem tetszett. Se ahogy az író fogalmaz, se a sztori nem tetszett. Szóval ez egy ilyen tipikus olyan könyv volt, nem tudom, milyen álmodozóknak való könyv, ilyen otthoni háziasszonyok, és tudjátok, voltak régen ezek a 90-es években is ez a Tiffany, meg nem tudom milyen sorozatok, na hát tökre olyan volt egyébként. Még azt sem mondom, hogy bármit tanultam volna belőle, akár így a sztoriból, meg hogy így felnyitotta volna valamire a szememet, egy teljesen átlagos könyv volt, teljesen egyszerű sztorival, engem nem kötött le, úgyhogy biztos valakinek bejön. Nyilván nem egy ember tragédiájáról beszélünk, nem is azzal van a gond, hanem egyszerűen utáltam olvasni az egészet. Tehát alig vártam már, hogy vége legyen, mert szeretném visszaadni a barátnőmnek a könyvet, de hogy nekem így ez nem jött be, úgyhogy én ezt a videót most itt le is zárom. Találkozunk majd ismételten 2-3 hónap múlva ebbe a filmajánlósba, úgyhogy örülök, hogy itt voltatok, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Kíváncsi vagyok, hogy ti olvastátok-e ezt a könyvet. Ugye erről van szó, ha igen, írjátok meg kommentbe, hogy nektek hogy tetszett. Legyen szép napotok, és nyaratok, ha még ezt a videót augusztusban látjátok. Sziasztok!